Elég! Termocelgázos, Nightcore, akkumulátoros és Amplekta hálózati áramról működtethető szúnyogriasztók. Csak helyezd be az utántöltő lapkát, kapcsold be, és élvezd a készülék nyújtotta szúnyogmentes védelmi zónát. Például horgászat közben. Akkumulátoros készülékeink powerbankról is tölthetőek. Thermacell szúnyogriasztóink használata pofon egyszerű. Nyomd be a gombot, és 10 percen belül szúnyogmentes védelmi zónát képez, amelybe képtelenek belépni a szúnyogok. Mindezt szagmentesen. Modern minimalista dizájnnal készült Thermacell asztali készülékeink több színben is kaphatóak. Válaszd ki a számodra legmegfelelőbbet. Próbáld ki világjáró gázos szúnyogriasztónk, amelyet kisebb vagy nagyobb gázpalackkal együtt is megrendelhetsz tőlünk. Utántöltőink több kiszerelésben is kaphatóak. Különböző márkáink lapkái is kompatibilisek Thermacell és Nightcore szúnyogriasztóinkkal. Ha nagyobb területet szeretnél lefedni, válaszd Amplekta professzionális készülékeinket, amelyek akár 1000 négyzetméteres lefedettséggel bírnak. Használd szúnyogöt kuponkódunkat, regisztrálj és szerezd be szúnyogriasztóinkat 5+5% kedvezménnyel. Szánkoi Farm. www.koi-farm.hu